Simon Laci veszi a borbontást. Vesszük egymást. Ja, mint hogy csináltak ezt meg? Mi a francba biskószal ott a leg. Jaj, bele. Ennek még a talpa se olyan. Hát most. A Viktor cipője lesz feláldozva. Kösz! 19 000 forintos cipő. Mindenre jó. 19 000 forint a cipő. Csak az nagyon rugalmas anyagú. Hát igen. Látod, ezen jó a kínai cipő. Ennek még szaga is van. Itt már bemenekül a Lehet, logó. hogy azért megy be. Mozdulj meg! Hát ez nem olyan egyszerű, mint a tegnapi. Várjatok. Jó, az a tévé. Uha! Ez az, megindult. Úgy. Mondom be, hát ennek milyen hosszú nyaka van, mint a libájé. Várjatok még egy kicsit, csak így meg. Ez az. Na, akkor a nyomás bent, hogy nyomja vissza. Gec. Az a nyár. Na még egy kicsit. Hűha. Ez az. És a nedű. Nem elesett a bolnyitó. Siker, lehet dönteni. Na. Meghajlást! Jó, rálép.